200 kis jobb a leveleknél. 200-ra jobb diófa. 200 vége nagyon balon, könnyen elfér, jobb 2 padló, kintről kicsit út mellé. Kintről kicsit út mellé. 150 balon fék, a kis jobb a tövön marad. 20-ra, másodikos bal, 33 fölfelé, vége csúszós. 30 nagyobb balon, jobb 2 padló közepétőre, onnan gyorsít és fék a 30-ba balon. Lassan csúszós, szűkebb, másodikos jobb 33, kintől csak a végétőre tövön marad. 10 jobbon, bal 2 padló közepét, második levélhez onnan nyit, bal 11-en hosszan. 20 jobbon, 10 tásnál, bal egy szigorú, kintről tőle és fék a 40-be, vége balon. Másodikos jobb 33, kintről közepe után tőre, onnan gyorsít. 70 jobbon, bal 2 szigorú közepétőre, levélnél onnan lehet elfér, és fék a 30-ba jobbon. Másodikos lassan kezd, csúszós bal 33, kintről közepétől gyorsít. 20 nagyobb balon, jobb 2 közepétőre, tövön gyorsít. 100 vége jobbon, bal egy kintről végétőre, 30 balon kis fék, 85-tel jobb 2 vége tövön marad. Bal 2 szigorú, átvált vége tövön marad, jobb 2 sodrós. És 30-ra szűk, jobb 33, csak a végétőre tövön marad. 40 jobbon és kisbal. 70 vége nagyobb balon, jobb egy tőre fékből lehet negyedikes bal 2 vége tövön marad. És 20-ra belefékezős jobb egy tövön marad, és 10-re másodikos bal 33 kintről vége lehet szűkül. 50 vége balon, jobb egy kintről tőre. 40 vége jobbon, gázelvételes bal 2 végétőre, kisfék a 20-ba balon, jobb 2 szigorú ág után fű mögé, vigyázz partoldal. 30 kis jobb tövön marad, 30 jobbon, bal egy végétőre, 70 balon, lehet sáros, jobb 2 padló végé, fék az 50-be vége balon, másodikos kitöréses, lassan kezd szűk, kitöréses jobb 33. 50 jobbon, hosszabb bal egy kintről csak a végétőre, és 54-ben hagyott balon fék, 85-tel jobb 3 csak a végétőre kitörésnek, bal 2 lehet padló közepe után tőre. 50 jobbon, 90-nel gyors bal 2 közepétőre, onnan nyit bal egyen. 80 kisbal jobb, és 100 vége nagyon balon, jobb egy kintről csak a végétőre. 20 jobbon, sáros, gázelvételes bal 2 bekötőn átvág, és fék a 80-ba vége jobbon, másodikos lassan kezd tövön földúl, tövön kezd be kívül, üt van 33. 30 balon, hosszabb jobb egy elejét kint tart csak a végétőre. 50-re kisbal, és 150 fék vége balon, a kis jobba belefékez, ebből negyedikes hosszabb jobb 2 szigorú földvégének, de úton onnan nyit. 50 jobbon és bal egy vége tövön marad, ból gázelvételes jobb egy vége tövön marad, ból bal egy szigorú vége tövön marad, és kis fék a 30-ba, jobb 2 tempó megint fék, és 20 erősebb jobb 2 közepét partak. 50 vége nagyon jobbon, hosszabb bal 3 tempó elét kint tart, Götönál csak második levélnek onnan elfér. 60 balon, gyökeres jobb egy csak a végétőre. 50 kis jobbal, és 100 közepén fék, sáros jobb 2 tempó, vége tövön marad. 30 jobbon út mellett, bal 2 lehet padló, púp szélén át. 100 vége jobbon, nagy fék, harmadikos gyors, bal 33 tempó közepétőre, ágtól gyorsít. 40 jobbon, bal 2 szigorú közepét, aszfaltozás végének onnan elfér. 30 balon, jobb 3 tempó közepétőre, tövön marad, bal egy tövön fék a 10-be balon. Hosszabb jobb 2 szigorú csak a közepétőre, fordál onnan gyorsít. 80 jobbon és kisbal. 60 jobbon fék, harmadikos gyors bal 22, nagyon hosszan baltuskótól elfér. 70 fék vége balon, jobb 3 tempó foltól nyit. Jobb 3 tempó foltól nyit. 30 jobbon és bal egy szigorú, 30 jobbon fék, belefékezős bal egy tövön marad, mert 10-re hosszabb jobb 3 tempó vége gyorsít. 20 jobbon, harmadikos bal 33 tempó hosszan, kicsit erősödik, kitörésen át gyorsít, a vége kicsit szűkül. 40 balon hosszabb jobb 3 közepére szűkül, onnan gyorsít. 80 vége balon, gázelvételes jobb egy kintről csak a végétőre, nagy fék a 20-ba jobbon, harmadikos bal 22 nagyon hosszan, csak a kisfáktól gyorsít. 30 balon hosszabb jobb 2 kintről földnek, onnan gyorsít, vége nyit. 100 vége nagyon jobbon karónál, bal egy és kienged, 50 jobbon egy éve bal 2 padló végig úton és kiengedből kisfékes hosszabb bal 2 fák közé, és fék, mert fényes 60 balomból végemúrvás hosszabb jobb 2 második fához tőre gyorsít. 50 balon sodrós, bal egy szigorú csak a végétőre, 100 vége balon, hosszabb jobb egy szigorú csak a végétőre, 100 jobbon bal 11 vége kienged, 40 kisbal tövön maradból lehet kisfékes hosszabb jobb egy kintről földön megy, és 150 nagy fék vége jobbon, 110-nel bal 2 második kitörés.
balon, jobb 22, erősödik, véget csúszhat, véget tövön marad. 20 jobbon, bal 3 tempó, közepe után tőre, tövön gyorsít, kívül árok. 60 jobbon, kisvéges, bal 2, végét tőre, levél mögé. 100 vége, nagyobb balon, vége az erdőnek, kisvéges, sáros, jobb 2 tempó, véget tövön marad. 20 jobbon, sáros, bal 2, lehet padló, végét fűnek. 100 kis bukkal egyenesen a táblánál. 150 béke balon, kis jobb a bukkalra. És 150 benne, fék vége jobbon, tábla mögé, harmadikos bal 3 guminak onnan nyit. 80 jobban és kis bal. 100 vége nagyon balon, belefékezel, 5-ben hagyod, jobb 22 eleje kint ad bokor mögé, tőre gyorsít, onnan elfér. 40 jobbon fék táblához, ból lassan kezd, bal 33 karóhoz, onnan gyorsít. 70 balon kis jobb, kintről csak a vége tövön marad. És 20 jobbon bal 2 lehet padló, vége tövön marad. 30 balon és kis jobb, kívül fordulból lehet padló, jobb 22 gyökértől elfér. 70 jobban és kis...